hatan futottak már 10 másodpercen belül az idén. Az egyes pályán az a Chijindu Yuja, akinek tavaly előtt sikerült 10 másodpercen belülre kerülni a britnek, idén azonban nem, 4x100-on viszont Európa bajnok lett a váltóval. A kettesen egy élő legenda, 40 esztendősen is Kim Collins egyéni csúcsot tud futni. 9 évig nem sikerült 10 másodpercen belülre kerülni, aztán az elmúlt 4 esztendőben mindig egy picit megjavítja. A 3-as pályán egy sprint fenomén, igazából nem lehet szavakat találni rá. Omar McLeod az egyetlen ember a világon, aki 13 másodpercen belül tud 100-at futni, és 10 másodpercen belül fut, vagy 110 gátat, és 10 másodpercen belül fut 100 síkon, ő az olimpiai bajnok egyébként a rövid gáton. A 4-esen Asafa Powell eddig 97-szer futott szélsegítsége nélkül 10 másodpercen belül, kétszeres olimpiai és kétszeres világbajnok, utoljára 996 Lausanne-ban. Az 5-ösen Ben Youssef Meite, 29 esztendős elefántcsontparti csúcstartó, az olimpián 6. volt, ő vezeti a pontversenyt. A 6-oson a dél-afrikai csúcstartó Akani Simbine győzött a Gyulai István Memoriálon, akkor futott a dél-afrikai csúcsot, 9.89, még mindig az 5. leggyorsabb idén a világon ezzel. Churandi Martin a 7-esen, 100-on és 200-on volt Európa bajnok, múlt hét csütörtökön Lausanne-ban egy egyéni csúcsot és új holland csúcsot futott, 19.81-et 200-on. A 8-ason Adam Gemili Nagy-Britanniából az első brit, aki 10-en belül és 20-on belül futja a 100-at és a 200-at. A 9-esen pedig az a Mike Rogers, aki 31 esztendős, és szerencsétlennek nem volt mázlia Rióban, hiszen kizárták a 4x100-as amerikai váltót, pedig egy bronzérmet nyertek volna. Idén csak egyetlen egyszer tudott 10 másodpercen belül futni Rogers, övé a 9-es pálya. Szóval ahhoz, hogy Meite megnyerje a pontversenyt és élte legnagyobb sikerét arassa, ahhoz vagy meg kell nyerni a versenyt, ha második, akkor meg kell vernie Rogerset és Martinát, ha harmadik, akkor Rogerset, Martinát, Powell, Simbinét és Collinst, akik nem nyerhetnek, és akkor utána még jönnek az összetett részek. Yuja, Collins, McLeod, Powell, Meite, Simbine, Martina, Gemili és Rogers. Nagyon jól kezd Collins jobbról a második, talán ő az, aki vezet, aztán elindul Powell jobbról a negyedikként, és torony magasan vezet, azonban, hogyha ez így marad, akkor Meite nyeri a pontversenyt. Powell győz 9.94-jel, és Ben Youssef Meite az, aki megnyeri a Gyémántliga pontversenyét. 97. alkalommal fut, nem, 98. alkalommal fut 10 másodpercen belül. Ja, már akartál szólni, ugye, hogy elnéztem. Asafa Powell. És ott van Ben Youssef Meite, egy 27 esztendős elefántcsontparti versenyző, aki már 29 is egyébként. És először tavaly, mármint hogy idén az olimpián futott 10 másodpercen belül. És ő nyeri a Gyémántliga összetett pontversenyét. Nem biztos, várja. Várja. Ezt elkapkodtuk. Szerintem Powell nyert. Hanyadiknak jött be Meite? Azt mondja, hogy harmadik. És akkor az azt jelenti, hogy akkor Powell nyert, mert ugye Meite harmadik, hogy annál rosszabb, és Powell nyer, akkor ővé a fődíj. Vissza az egész. Ott a igen, hivatalos eredmény. Hivatalosan. Harmadik Meite, így viszont Powell nyert. Azonos idővel harmadik, Simbinének is 9.99. Ha második lett volna, akkor lett volna ővé a győzelem. Így nem. Szegény Meite. Igen, ott az a 2 pont. Ezredekkel kapott ki Akani Simbinétől a célfotó alapján. 9.99-et mértek mind a kettőjüknek, és ezzel esett el 40 000 amerikai dollártól Ben Youssef Meite. Itt van. Ezzel együtt élete szezonját produkálta, ez a része, ez nem kérdés. Omar McLeod 10.12-vel a 6. Azért az egy gátastól szenzációs eredmény, bárki bármit mond.